Június közepén indult a Babits Mihály Kulturális Központ programsorozata. Akkor nagy részt sportközvetítések zajlottak, a labdarúgó Európa-bajnokság első magyar mérkőzését már a Szekszárdi Vármegyeháza udvarán is nézhették a szurkolók. Júliustól azonban már a különböző koncerteket is élvezhetik az emberek. Ezúttal Magyarország egyik legkedveltebb énekese, az érzelemdús slágereiről ismert Berecki Zoltán lépett fel Szekszárdon. Éppen Berecki Zoltánnak van a koncertje, és nem is tudom, hogy létezhet-e ennél egy jobb kis nyári program. Itt van vasárnap este, van, nagyon kellemes idő van, itt van egy szuper programsorozat a Babits Mihály Kulturális Központ szervezésében, ez a Kultudvar, és itt van a színpadon mögöttünk Magyarország egyik zenei húzóneve, ha fogalmazhatok így, az énekes Berecki Zoltán. És ahogy látszik, a közönséget igencsak megfogta, nagyon-nagyon szép számmal összejöttünk. Úgyhogy ez egy pazar vasárnap este, és mindenki jól érzi magát. Mi igyekszünk mindenkinek a Kultudvarban teret adni, lehetőséget adni itt a színpadon. Július 25-én például föllép Szulák Andrea, tehát ez egy például egy más stílus, boldog magyar slágerekkel, de vannak itt helyi zenekarok, ismert és kevésbé ismert, Szekszárd és Szekszárd környéki zenekarok, nevezzük őket akár feltörekvő zenekaroknak is, nekik is igyekszünk lehetőséget biztosítani, és tényleg mindenkit vár a Kultudvar egy rendkívül színes programmal. Gödrei Zoltán elmondta azt is, hogy a nyár folyamán természetesen a gyerekek sem maradnak ki a sorból, ők népszerű rajzfilmeket nézhetnek a Szekszárdi Vármegyeháza útjára.